A szombaton rendezett találkozón egyből belekezdtek a csapatok, Koltai már fél perc után 100%-os zicsert hagyott ki, a másik oldalon pedig Jorginho tesztelte az ellentámadásból Stevanovićot. A Győr első gólja a 8. percben született, amikor Varga Roland érkezett jól egy beadásra, majd kilőtte a bal alsót. Fél óra elteltével megfogyatkozott a KTE, Antal Botont kapust állították ki, és még egy 11-est is ítélt a játékvezető. Török László Bori Gábort hívta le a pályáról, és cserélte be Németh Gábort a kapuba. A 300. élvonalbeli mérkőzésen szerepet kapó hálóőr azonban tehetetlennek bizonyult Koltai büntetőjével szemben. A szünet előtt megkapták a kecskemétiek a harmadik góljukat is, egy szöglet utáni kavarodásban Sterstig bólintott a hálóba. A félidőben egy kicsit összekapta együttesét Török László, ennek meg is lett az eredménye. A 64. percben Jorginho szépített egy szerencsésnek mondható góllal. Az emberelőnyben játszó Győrt nem fogta meg a bekapott gól, negyed órával a vége előtt Kamber egy távoli lövéssel lepte meg német kapust, majd rá 4 percre Kronavetert hozta kihagyhatatlan helyzetbe Varga Roland, így alakult ki az 5-1-es végeredmény. A KTE 5 meccs alatt megszerzett 2 pontjával a tabella utolsó előtti helyén áll, csak a Siófokot előzi meg, amelynek mindössze 1 egysége van.